TikTokot letöröltem, és kb. 2 hétig bírtam. Teljesen valótlan világot tár elénk. Rá lehet kattanni, és én rákattantam. Azt mutatja neked, amit látni szeretnél, és emiatt egy körforgásba kerülsz. Egy 2022-es statisztika szerint minden harmadik 30 év alatti magyar fiatal okostelefonfüggő. Azóta ez az arány pedig csak tovább romlott. Ahány felmérés, annyi módszertan és vizsgálati keret, de egy dolog biztosan látható. A 2010-es évek eleje óta látványosan sokat romlott a fiatal generáció mentális egészsége. Guld Ádám médiakutatóval, Seres Samu tiktokerrel és Z-generációs fiatalokkal beszélgettünk telefonhasználatukról, annak mentális egészségükre gyakorolt hatásairól és a szabályozási lehetőségekről. Mennyit szoktál így telefonozni, vagy hogyan jellemezni a saját telefonhasználatodat? Mennyit, mikor, miket? Hát szerintem túl sokat alapjáraton, tehát egy ilyen 4-5 órám azért megvan, de próbálom lecsökkenteni. Reggel telózással kezdek, az első dolog, amit csinálok, ez amúgy kicsit szomorú szerintem. Az Instagramon is ez van, hogy mindig a pipáig el kell görgetni, hogy lássam, hogy mindent megnéztem, és minél több dolgot követek, annál többet nézem. Az átlagosnál szerintem kevesebbet szoktam telefonozni, de azért van, hogy reflexből megnyitom az Instagramot, és csak pörgetem, és nem tudom, 20 perc múlva jövök rá, hogy mit csinálok. Sajnos TikTokozom nagyon sokat, az Instagramon szoktam használni, meg messengerezek általában erre, hála az Istennek, más nem nagyon. Minden este alvás előtt azért egy fél óra elmegy ezzel, és örülnék, hogy ezt lejjebb tudnám venni. A TikTok vagy a YouTube Shorts az szerintem a legaktívabb, szóval annak néha én is bedőlök, és akkor képes vagyok egy órát mondjuk YouTube Shortson tölteni. Rájöttem, hogy vannak ilyen YouTube Shortsok, na hát ez nagyon rossz, tehát elrohadt tőle az agyam, néha úgy érzem, tényleg nem tudok már élvezni olyan örömforrásokat, amik ilyen lassú égésűek, tehát elkezdek könyvet olvasni, és ilyen 3 oldal után már úgy érzem, hogy elfáradtam, vége, kész, ennyi, szavaztok. A Snapchat, Instagram, ezekhez már idős vagyok, Facebookhoz meg úgy érzem, hogy még nem vagyok elég öreg. Azt tudjuk, hogy ez az a generáció, ami rengeteg időt tölt médiafelületeken. Ez hétköznap átlagosan ebben a korcsoportban egy 6-7 óra, hétvégén 10-12 óra. Ez a szabadidő eltöltés, ez egyedül zajlik. Tehát, hogy aki jellemzően médiatartalmat fogyaszt 10-12 órába, hogyha megkérdezzük, hogy ez hol történik, akkor az kiderül, hogy egyedül a saját szobájában. Szinte biztos, hogy ez az oka annak, hogy az Z-generáció minden korábbi generációnál magányosabbnak tűnik. Éreztem ilyen izolációszerű dolgokat is, ezért mert mondjuk látom, hogy mondjuk Insta Storyba egy csomóan posztolják, hogy akkor buli, meg minden, én meg esetleg otthon tanulok. Ott van az emberben az a FOMO, hogy így nem meri letenni, és tudod, hogy ilyen értelmetlen görgetés, amit csinálsz, de hogy mégis az, hogy pont akkor rak ki valamit egy barátod, vagy valami, hogy így lemaradnál róla, ezért így inkább görgeted. A TikTok meg az Instagram elég könnyen magába szippantja így igazából bármelyik generációt, és sokkal könnyebb, nem tudom, és gyorsabb örömszerzés, mint mondjuk, ha leülsz rejtvényt fejteni. Rá lehet kattanni, és én rákattantam, megvolt az időszak, amikor folyamatosan, és aztán le kellett törölni. Hogy tett addiktívá? Figyeld, elkezdett pörgetni, ha valaki tiktokozott, tudja, hogy teszi addiktívá, és nagyon nehéz amúgy kiküszöbölni, hogy ne függ rá. A figyelemgazdaság az egy olyan új gazdasági terület, ahol, ahogy a kifejezés neve is mutatja, minden a figyelemről szól. A figyelem válik a legfontosabb értékké és legfontosabb árucikké, hiszen a figyelem tesz eladhatóvá termékeket, tehát ugye az lesz vonzó, az tud gazdaságilag sikeressé válni, akire az emberek figyelnek. Na most egy olyan környezetben, mint amiben jelenleg a digitális média működik, ahol tényleg ezernyi csatornán, ezernyi tartalommal, meg figyelemfelkeltő contenttel bombázzák az embereket. Ha még létre is jön, akkor is nagyon felületes és egy nagyon szétszórt, nagyon alacsony koncentrációjú figyelem az esetek döntő többségében. Tehát, hogy vannak olyan alkalmazások, amelyekről látjuk, hogy egyáltalán a működési mechanizmus az kifejezetten a függésre kondicionálja a felhasználókat. Rendkívüli módon addiktívek. A figyelem megtartása érdekében a tartalomgyártók egy sor technikát alkalmaznak. Gyors vágásokat, bejátszókat, a cél, hogy ne legyen egy olyan másodperc sem, amikor nem éri valamilyen inger a felhasználót. Seres Samu szerint ugyan muszáj alkalmazkodni a platformokhoz, de így is lehet értékes és hasznos tartalmat előállítani. Biztos vagyok abban, hogy amiatt, mivel ez a munkaplatformom is, ezért sokkal-sokkal többet fogyasztok, mint az átlag, és talán túl sokat is. Ezek a platformok úgy vannak kialakítva, hogy boostolja a különböző boldogsághormonokat, de én is láttam azt, hogy ha sok értesítés jön, az a jó. Hányan lájkolták, hányan küldtek üzenetet, és az egy királyérzés volt, mert akkor azt érzi az ember, hogy is szeretve van.
és azt érzi, hogy foglalkoznak vele. A legnagyobb kihívás természetesen az, hogy folyamatosan a számokat nézzük, és a számok alapján mondunk verdiktet a saját munkánknak a minőségére, eredményességére. Szétrombolja az önképet. Folyamatosan azt látják ezeken a platformokon, hogy minden tökéletes, hogy ez a magyar influencer, mert most nem is menjünk külföldre, ez a magyar influencer hol nyaral, mit csinál, mennyire zseniális az élete, itt van, ott van, mindig mosolygós, mindig szexi, mindig kész van bármire, utazik, és az egy hazugság is, hogy valaki érzelmileg mindig kész van és mindig boldog. Teljesen valótlan világot tár elénk, és teljesen ellentétes üzeneteket közvetít. Fogadd el magad, de közben edz minden nap, egyél egészségesen, közben ne fettsémeld az embereket. Mindenkinek be kéne állítani, hogy egy nap mennyit foglalkozom vele, meg hogy úgy helyén kezelje, amit ott lát. Ja, azt mutatja neked, amit látni szeretnél, és emiatt egy körforgásba kerülsz bele, hogy mivel valami tetszik, ezért még több olyat látsz, és mivel nincsenek benne ilyen, hogy fél óránként rátszol, hogy ezért figyelj már itt vagy egy ideje, abba kéne hagyni, így egy idő után észre se veszed. Az Z-generáció szinte felnőtt. Ugye a legfiatalabb Z-generációsok is most már 10 évesek, tehát ott egyre inkább arra lehet már építeni, hogy saját maga felismeri azt, hogy probléma van. Vannak ezek a szülői kontrollok, és ezeket én is használom magamon, tehát próbálok beállítani egy bizonyos időintervallumot, hogy azon fölül ne tudjak menni, meg amikor például tanulnom kell, meg ilyenek, akkor megpróbálom jó messzire tenni a telefonomat. Tehát most arra, hogyha tanulok, akkor a telefonom valahol szó a másik végében, hogy esélyem se legyen ránézni. A TikTokot letöröltem, és kb. 2 hétig bírtam, és aztán, mert akkor volt így a nagy láz, és aztán visszatettem, és azóta is használom. Na most az alfások esetében ott egészen más a helyzet, hiszen ott viszont tényleg gyerekekről beszélünk. Én azt látom, hogy a szülőknek egy nagyon jelentős része a mai napig igazából nincs azzal tisztában, hogy a digitális média használat milyen kockázatokat rejt egy kisgyermek esetében. Ennek megfelelően nem is korlátozzák a média használatot, sem az eszközöket, sem a tartalmakat. Mondjuk a húgom, aki meg fiatalabb nálam 3 évvel, ők meg így folyamatosan, ezt tényleg így le se teszik kb. A telefont. A húgom meg egész nap tiktokozik, ő 14 éves, szóval hát őt már elég elkapta ez a TikTok világ. Az öcsémen látom nagyon durván, hogy az ő generációja, az 5 évvel nálam fiatalabbak mennyire rá vannak függve erre, és szerintem ez egy nagyon rossz irány. Hollandiában kitiltják az okos eszközöket az osztálytermekből, Texasban pedig csak szülői engedéllyel regisztrálhatnak a 18 év alattiak a közösségi médiára. Csak 2 példa, hogy helyi szinten hogyan tudnak küzdeni a túlzott telefonhasználat ellen. Az Európai Unió története során először egységes szabályozást vezetett be a digitális szolgáltatásokkal kapcsolatban, aminek értelmében augusztus végétől a Facebooktól kezdve a TikTokig a legnagyobb online platformoknak betekintést kell nyújtaniuk az algoritmusaikba. Egy óriási problémának látok, hogy mindezek a szabályozási kísérletek, amiket én nagyon fontosnak és nélkülözhetetlennek tartok, nagyon el vannak késve. Tehát, hogy ugye a Facebook is itt van velünk a 2000-es évek közepe óta, és az Európai Uniós szabályozások az elmúlt években kezdett el úgy igazán komolyan azzal foglalkozni, hogy de akkor tulajdonképpen mi az, hogy Facebook. Amíg ugye a szabályozás és a törvényhozás ilyen alapvető kérdéseken töpreng, generációk nőnek fel, akik ennek az egész rendszernek tulajdonképpen a korlátlan hatásai alatt nőnek fel. Úgy akarjuk nevelni a gyerekeket, hogy ne használjanak telefont, de közben meg ők már a születésüktől kezdve azzal szocializálódnak, hogy használják. Egyszerűen el kell fogadni, édesanyukám tanár, és ő mindig panaszkodik rá, hogy telefonoznak a gyerekek, de az van, hogy egyszerűen a gyerekek így tudnak létesülni. Hogyha nem használják eleget, akkor kiközösítik őket, ha meg túl sokat használják, akkor meg tudjuk, hogy mi történik.